Jó estét kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim, szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit, azokat különös tekintettel, akik itt a Terrorháza Múzeumban tartanak velünk ma Schmidt Mária legújabb könyvének a bemutatóján, és természetesen azokat is nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm, akik a legkülönbözőbb internetes platformokon fogják majd követni ezt a beszélgetést. Mindannyiuknak szép estét és szép élményeket kívánok. Világrendetlenség, ez professzorasszony új kötetének a címe, és mielőtt beszélnénk én is egy picit, majd mindjárt elmondom, hogy hogyan a kötetről, és aztán pedig meghallgatjuk a laudációt, meg a beszélgetést. Előtte engedjék meg, hogy néhány vendégünket külön szeretettel és tisztelettel köszöntsem, de úgy illik, és így helyes, hogy elsőként is természetesen professzorasszonyt köszöntöm, hogy itt van velünk, és beszélgethetünk a kötetről. Tisztelettel köszöntöm Kovács Zoltán államtitkár urat, köszönjük szépen, hogy eljött hozzánk. Itt van velünk Hollik István képviselő úr, őt is nagy tisztelettel köszöntöm. Demeter Szilárd főigazgató urat látom itt a sorok között. Vince Máté helyettes államtitkár urat is tisztelettel köszöntöm. Simon László barátunk is valahol itt meghúzódott a sorok között, ha jól láttam, még legalábbis kint találkoztam vele, remélem, hogy a terembe is bejött, és egyébként pedig természetesen mindenkit, aki eljött nagy szeretettel. Az a helyzet, hölgyeim és uraim, hogyha az embert az a tisztesség éri, hogy egy ilyen könyv bemutatónak a házigazdájának fölkérik, akkor óhatatlanul megérinti az a gondolat, hogy ő is beszéljen egy kicsit a könyvről és a könyv tartalmáról, ezzel is mutatva, hogy mennyire ért hozzá. Én ezt elkerülném, mármint azt a részét legalábbis biztosan, hogy a könyv tartalmáról beszéljek, ezt majd a laudáló, meg a beszélgető partnerek, meg főleg professzorasszony majd megteszi. Én a kötet borítójáról szeretnék önöknek beszélni. Mert a helyzet az, mégiscsak mikrofont látok magam előtt, és úgy gondolom, hogy valamit mondanom kell. Szóval a helyzet az, hogy ez a borító, ez egy beszédes borító. Amit látnak rajta, egyébként Takács Tamás Péter munkája, ő volt a kötetnek a borító szerkesztője, vagy borító készítője, de az ötletadó az nyilván nem ő volt. Amit látnak rajta, ez egy festmény, egy belga szürreális festőnek a festménye. René Magritte-nak hívják, és egyébként ma van a születésnapja. Egészen pontosan 126 éve, november 21-én született, és azt hiszem, hogy talán az elmúlt években is egyre ismertebbé válik ő, és egyre inkább felfedezik őt, nem mint olyan nagyon föl kéne fedezni, de azért van mit rajta fölfedezni. Azt mondta egyszer, hogy egy képet nem szabad felcserélni a dologgal, amit az ember megérint. Szürreális festő volt, és amit az életművében alkotott, az 1960-as évek végén hunyt el, amit az életművében alkotott, az rengeteg művészt érintett meg. Egyébként a rockvilágban is, a pop-rock világban is. Jeff Becket, a Jethro Tullt, Paul Simont, Paul McCartneyt, aki nagy gyűjtője Magritte képeinek, vagy éppen Michael Jacksont is. De a filmvilágban is hatott ő. Dustin Hoffman az egyik szerepének a megalkotásakor kifejezetten egy Magritte képet idézett meg, és a Simpson családban is egyébként ez egyik epizódban föltűnik az ő képe. De amit talán a beszélgetésünk szempontjából a legizgalmasabb az, és hát ugye professzorasszonynál mindig mindennek jelentősége van, nem tudom, hogy erre gondolt-e, szerintem igen, mielőtt a belgák bevezették az eurót, az utolsó belga frank pénzjegyet, amit kiadtak, ez egy 500 belga frankos pénzjegy volt. Ezen az 500 belga frankoson Magritte egyik festménye szerepelt. Ugye értik, az euró bevezetése előtt egy szürreális festő képét nyomtatták rá az utolsó belga frankra. Hölgyeim és uraim, erről is fogunk ma talán beszélgetni, vagy ennek az összefüggéseiről is. Laudációt fogunk meghallgatni a kötetről, és aztán pedig beszélgetni fogunk. Kérem, hogy tartsanak velünk szeretettel és figyelemmel. A laudációra tisztelettel fölkérem
a történész, politikai tanácsadót, Gíró Szász Andrást. Köszönjük, hogy itt vagy velünk, András. Köszönöm szépen a felkérést, professzorasszony. Hát ilyen numizmatikai háttérre nem készültem, tehát nézzék el nekem, és amikor megkaptam a felkérést, akkor nagyon örültem, aztán elolvastam a könyvet, és úgy éreztem, hogy nagy bajba vagyok. Mert az egész testtartásom az alapvetően a vitára, a nézetek ütköztetésére alapul, és hát azt kell mondanom, hogy alapvetően, sőt, szinte teljes egészében egyetértek. Nem csak a logikájával a könyvnek, és nem csak a mondani valójával, hanem azokkal a kiemelésekkel, amelyeket a könyv tartalmaz. Éppen ezért, mivel nem a saját terepemen kell mozognom, úgy gondoltam, hogy leírom, amit gondolok, úgyhogy nézzék, fel kell vennem a szemüvegemet, sajnos már abban a korba léptem. És amikor először gondolkodtam azon, hogy mit írjak, akkor a nagyapám mondata jutott eszembe. Ő azt mondta nekem, mikor kicsi voltam, hogy valószínűleg nem azért, mert amiért ma beszélnem kell, de azt mondta, hogy csak akkor beszéljek, ha érdekesebb és értékesebb a mondani valóm a csöndnél, mint amit megszakítok vele. Azt már biztosan tudom, hogy Mária könyve megfelel nagyapám kritériumainak. Az, hogy az én interpretálásom és az én laudációm az megfelelne majd, de neki, az azért kérdéses. Mária könyve esszékötet, de a szerteágazó, fajsúlyos témákról szóló írások egy jól kivehető ív mentén rendeződnek. Milyen Európa és a világ, miért ilyen, milyenek vagyunk benne mi magyarok, és mit tehetünk a jövőnk érdekében. Mit tehetünk a járványok, a háborúk korában. Hogyan alakult a világ, milyen szerepet játszik az Egyesült Államok és Kína, vagy a zsákutcás Európai Unió. Világrendetlenség. Ez a szó jól tükrözi életünket, mindennapjainkat, a körbeölelő világunkat. Ez útvesztő vagy labirintus, amelyből a szerző eszéinek logikájával irányt mutat számunkra. Világossá teszi, hogy egy önsorsrontó, egészen pontosan mások által a mi sorsunkat elrontó helyzetben vagyunk, és a körbevevő világ mozgatórugói mennyire érdekeink ellen vannak, és kiket szolgálnak tulajdonképpen. Pusztulásunk biztos lenne, ha a helyzetünk nem lenne ennyire veszélyes, mondta Themistoklész 2500 évvel ezelőtt. Mária az eszék írás és a könyvi szerkesztés közben hasonlóan érezhette magát, legalábbis az én általam elolvasottak alapján. A mai világban akár akarjuk, akár nem, a hírek, egészen pontosan a világ történésének tálalása alakítja ki a széles nyilvánosság nézőpontját. A probléma az, hogy a tálalást végzők valójában nem a fogyasztó egyént és a közösséget szolgálják, részrehajlás, elhallgatás, felnagyítás, elcsatornázás jellemzi mindezt. Ennek következtében a széles nyilvánosság nem a valós problémákról, hanem az elcsatornázott figyelem miatt a mindennapjait kevésbé befolyásoló, sokszor rész vagy álproblémákkal foglalkozik. És azokat, akik megpróbálják a valóságot bemutatni, szalonképtelennek nyilvánítják és megpróbálják idiótának, szélsőségesnek, barbárnak beállítani. Ezt gépezetük segítségével általános nézetté teszik és megvezetik a társadalmat. Bach mondta egyszer, azok, akik nem hallják a zenét, bolondnak nézik azokat, akik táncolnak rá. Éppen ezért fontosak az ilyen munkák, ezért fontos ez a munka, hogy a társadalom minél nagyobb része hallja meg a zenét. A könyv választ ad arra, hogy mi hozza össze a kereszténységet és a keresztény civilizációt, az angolszászok sajátos brit-amerikai proxy szimbiózisát, a kínaiak nyugodt, szívélyes, de kíméletlen birodalomtudatát, a szolgaiság, a leplezett érdekek és a németek mélyrepülése miatti európai vergődést, és mindezek között azzal a magyar válasszal él, ami ebben a viharban a felszínen tarthat minket. Mária bemutatja, hogy a mai vókok, a nácik és a kommunista ateisták politikáját másolva hogyan száműzik Istent és a hitet a mindennapjainkból. Az Egyesült Államokban és Európában az újpogány hatalomgyakorlók egymás után támadják a társadalmat integráló hagyományos intézményeket, a családot, az egyházat, az iskolát, a hadsereget, a nemzetállamot, a közös múltunkat, a kollektív emlékezetünket. Nem veszik figyelembe azt az örökérvényű mondást, hogy soha ne bonts le olyan kerítést, amelyet nem tudod, hogy miért állítottak föl. Olyan kerítést bontogatnak, amelyek nem csak, hogy nem tudják, hogy miért állítottak föl, hanem mindennapjaik, az ő mindennapjaikat is szét fogja zilálni, és utódaik mindennapjait is.
A kereszténységet és annak egyházait támadók, lásd ezek az új politikát csináló vókok, nem veszik figyelembe a francia vallásháborúk idején Coligny marsall figyelmeztetését. Istennek úgy tetszik, hogy az ő egyháza tűrje, ne pedig osztogassa az ütéseket. De ne feledjük, hogy az egyház egy olyan üllő, amely már sokkal apácsot elkoptatott. De miért van mindez? Teszi fel a kérdést a szerző. Hogy kerültek helyzetbe ezek az új pogányok? Hogy tudják végrehajtani ezt az egész világon, és hogyan tudják befolyásolni az életünket? A 20. század végére a Szovjetunió összeomlott, de addigra a kommunista ideológia alapját képező ateista marxizmus már áttette székhelyét nyugatra. Elfoglalta az egyetemeket, meghódította a nyugati értelmiséget, birtokba vette médiájukat, és mindezek segítségével elcsatornázta a fókuszt a valós problémákról. Uralma alá vonta a közvéleményük jelentős részét. Már nem a proletár forradalom, hanem az amerikanizálódás, a progresszió van figyelmének központjában. Győztesekre és vesztesekre osztja a világot, a tört identitások, szexuális és nemi kisebbségek jogaira folytatja forradalmi harcát. Minden társadalmi elkötelezettség ellen fellép, harcol a biológiai nemek, a fehérek, a férfiak, de mindenekelőtt a fehér férfiak ellen. Mindezekkel súlyos katasztrófához vezető identitásválságot generál, nem csak a nyugati társadalmakban, hanem a széles média nyilvánosságot tekintve egyre szélesebb körben a világon. Lerombolja a nemzeti, a lokális, sőt a munkahelyi és sokszor a családi szolidaritás közösségeket, és ehelyére csak a pénzt és a szent fogyasztás kultuszát viszi be. A könyv plastikusan bemutatja a brit és amerikai világfelfogást, a proxy fogalmát a két állam viszonylatában. Nagyon jó hasonlattal él a Hippolyta Lakály, ha jól emlékszem hasonlattal, hiszen tökéletesen megmutatja azt, hogy a britek milyen szerepet játszanak ebbe a szimbiózisban. A britek a Hippolyt, aki ugyan szolgálja az urát, gyöngébb, mint az ura, de mindent tud. Sokkal többet, sokkal mélyebb a tudása, beáldozottabb a tudása abba a világba, ahol az ura éppen mozogni akar, és a britek ugyanígy a II. Világháború után lényegében a gyarmati múltjuknak, gyakorlatuknak, sokat próbált politikus generációknak köszönhetően kéz a kézben vezették az Egyesült Államokat, hogy mikor milyen világproblémát és hogyan oldjon meg, hogyan eszkaláljon és hogyan pacifikáljon utána a problémákat, és ez hogyan jó titokban. Hát a brit gyarmatbirodalom emlékét őrző tudatuknak. Bemutatja a könyv, hogy a nyelvi, katonai és pénzügyi dominanciájuk segítségével hogyan fogadtatták el az egész világgal tematikájukat és narratívájukat, és hogyan tévesztettek meg így nemzedékeket az egész világon. Ez egészen Churchilltől a BBC-n át a mai Hollywoodig. Nem véletlen, hogy az utolsó állomás ennek az Egyesült Államokban van, hiszen az Egyesült Államok ennek a közel 70 évnek köszönhetően egy meritokratikus államból egy arisztokratikus köztársasággá vált, ahol már nem a minőség és nem a hozzáértés kiválasztása útján kerülnek a vezetők a helyükre, hanem hát talán, hogyha pontosan kell idéznem, a törzsek a dombon helyett a klánok és a családok uralják ezt a rendszert. A demokrata progresszívek és a neokon héják meg vannak győződve arról, hogy joguk a világ civilizálása, szerintük demokratizálása. Úgy védik, felhatalmazásuk van arra, hogy rendszerüket, elképzelésüket, kultúrájukat, értékrendjüket másokra kényszerítsék. Iraktól Líbián át az egész arab tavaszig erről szól minden. Mindezzel a társadalmak józanabb felében megrendítették hitelességüket, belső és külső bizalmi válságot okoztak, mondjuk ki egyértelműen, bűnt követtek el. És ahogy a szerző is utal rá, a 47 Ronin óta tudjuk, hogy a bűn bűntelen marad, akkor a világrendje kizökken. Ennek következménye a BRICS országok formájában a nyugati világon kívüli világ önszerveződése. Ezen országok gazdasági és katonai megerősödése és az Egyesült Államok hitelességvesztése, a civilizáció terjesztő erőszakossága együtt alapozta meg a többpólusú világ irányába történő elmozdulást. Ezen új pólus létét előtérbe tolta a szomszédunkban folyó háború. Mária sikeresen világítja meg az ukrajnai konfliktus hátterét, az előzményeket, összefüggéseket, a nyílt és elleplezett érdekeket, az Egyesült Államok héjáinak gazdasági behatolását, illetve geostratégiai önzését, az angol szászok szerepét, amely az elmúlt 2 évszázadban többször próbálkozott a térségbe való behatolással, de ennek egyetlen eredménye lényegében a világra nézve a krími háborúban Lord Cardigan számára a feleség által kötött ruhadarab a kardigán lett.
A szerző jól szemlélteti az európai államok gyengeségét és önsorsrontó viselkedését, amely államok elfelejtették a legfontosabbat. Az állam feladata nem az, hogy tökéletes legyen, hanem hogy a lehetőségekhez képest a legtöbbet és a legjobbat biztosítsa állampolgárai számára. Ma már nem léteznek a nyugati politikai bölények, helyettük szürke egerek vannak, akik összekeverik a tét nélküli filozófálást az iránymutatással és a kormányzással. Elfelejtették a fő tézist. Nem annyira a helyes teendő felismerése a fontos, mindinkább az, hogy a döntő pillanatban helyesen cselekedjen egy államférfi. A megszokáson alapuló, és ezért az eredetiségre kevésbé fogékony, gyakran nehezen megújuló gondolkodás csak azt érzékeli, hogy az új, sok esetben múltban már kipróbált és bevált, máskor pedig még nem ismert értékrendszerek, új szereplők, új együttműködések formálódnak. Nem tud rá válaszokat adni. Érzi, hogy változik a világ, de nem talál rá válaszokat. Több ilyen, nem hiszem, hogy kell említenem, de jó pár ilyen nyugat-európai politikust tudnánk mondani. Ezzel szemben a feladatait jó ellátó államnak és a végrehajtást kézben tartó kormánynak az a kötelessége, hogy cselekvő legyen, és felhívja polgárai figyelmét mindenre. Érzékeltesse az őt megválasztó társadalommal, hogy a környezet, a viszonyrendszerek megváltoznak, átalakulnak, sőt néha lecserélődnek. De mindeközben a fókusz a nemzeti érdek kell, hogy legyen. Erre már kevesebb példát tudunk mondani, de akár a mi miniszterelnökünk, akár a frissen megválasztott amerikai elnök legalábbis a 16-20 közötti periódusában, és reményünk szerint a jövőben is ennek felel meg. Ők azok, akik nem felejtették el a régi bölények önmeghatározásait. Az ember értékét mindig ellenségeinek ereje határozza meg. És hogy a vezető szerep nem a tökéletességről szól, hanem a viharok átvészeléséről. Az új bölényeknek meg kell ismerniük és meg kell mutatniuk állampolgárainak, hogy az új rendszerek, a megjelenő technológiák, a formálódó gazdaságszervezési elvek, az eddig ismeretlen fogyasztási minták és gazdasági csataterek mit jelentenek a hétköznapokban. Mindezek által milyen új jelenségekkel kell találkozniuk, és azok miként fognak hatni életükre. Hogyan alakítják át mindezek a már megszokott keretrendszereket, hogyan lehet használni ezek előnyeit, és hogyan kell kivédeni veszélyeiket. Jelenleg ezen átalakulás, újragondolás korszakát éljük a világban, Európában és a hazánkban is. A kormánynak ebben a helyzetben az a dolga, hogy felkészítse Magyarországot, felkészítse a magyar nemzet tagjait az új korszak kihívásaira. Megtalálja azokat az új vagy régi, de elfeledett válaszokat, amelyek megoldásokat kínálnak, és egyben merjen nemet mondani a korábbi, meghaladott vagy érdekünket nem szolgáló elképzelésekre. Nekünk magyaroknak a nemzetállam az egyetlen reményünk. A nemzetállamok Európája az utolsó esély a keresztény elveken és hagyományokon alapuló Európa túlélésére. Két székely mondás jut az eszembe így a végén. Az egyik az, amikor azt mondják, hogy vagyunk, akik voltunk, leszünk, akik vagyunk. A másik, a világ jobb velünk, mint nélkülünk. Valószínűleg Kodály is hallotta ezeket a székely aforizmákat, mert a székelyföldi gyűjtése után a következőt mondta. Magyarország csak úgy maradhat fenn, ha lélekben minden magyar határőr lesz. Schmidt Mária, egy könyv szerzője már bizonyította, hogy régóta határőr. Jó olvasást kívánok mindnyájuknak, köszönöm, hogy meghallgattak, a könyvhez gratulálok. Köszönöm szépen. És akkor folytassuk a beszélgetéssel. Professzor asszony, tisztelettel kérem, hogy fáradjon ide a pódiumra, és foglaljon helyet, és engedjék meg, hogy bemutassam önöknek a beszélgető társainkat, Békés Mártont, a 21. Század Intézet igazgatóját. Szervusz, Marci! Kérlek, itt foglalj helyet. És a 21. Század Intézet stratégiai igazgatóját, G. Fodor Gábort is szeretettel köszöntjük. Kezdjük azzal, Mária, ha szabad, hogy ugye ez egy tanulmány vagy esszé gyűjtemény, kötet, és mindegyik tanulmány és mindegyik esszé fejezetekre, elemekre oszlik, és mindegyik elem elején ad nekünk egy pofont. Méghozzá ez a kis pofon mindig, vagy kisebb vagy nagyobb pofon egy-egy idézet formájában érkezik. Mindig egy idézet, vagy döntően egy-egy idézetre építi mindazt, amit mond. És ezek az idézetek részben a szépirodalomból jönnek, részben a politikából, diplomáciából, a filmvilágából, sok helyéről. Hogyan
gyűjti ezeket az idézeteket, és hogyan választja őket? Itt van egy, szeretettel köszöntök mindenkit, hát van egy idézetkönyvem, és mindig, ha olvasok valamit, ha látok valamit, és az megragad bennem, akkor beírom ebbe az idézetkönyvbe, és ezt már sok évet csinálom, már legalább 12-13 éve, és már nagyon sok jó idézetet összegyűjtöttem, mert annyi sok fontos és releváns dolog van, amit már mások megírtak, hogy nem tudok lemondani róla. De a filmekben is annyi jó szöveg van, annyi bölcsesség, és hát arról nem beszélve, hogy a különböző beatzenékben, vagy jó számokban, vagy ilyenekben, tehát azokat is mindig ebből a szempontból is figyelem. Úgy képzeljük el, hogy ez egy olyan kis könyv, vagy füzet, amiben kézírással tollal szépen viszi föl az idézeteket, igen. És aztán amikor dolgozik, akkor eszébe jut, hogy hopsz, itt volt valami, és azt majd ide... Igen, pontosan így van, igen. Na, legalább ebben a műhelytitokban most már akkor ebben rendben vagyunk. Marci Gábor, én tudom olvasni ezt a kötetet tudományos ismeretterjesztésként is, tudom olvasni a kötetet egy egyetemi tankönyvként is, és tudom olvasni a kötetet egyfajta politológusi, politikai, filozófiai kötetként is. Ti hogy olvassátok? Köszönöm én is a meghívást, lehetőséget, és nagy öröm Mária újabb esszégyűjteményéről rendezett könyvbemutatón részt venni. Én tudtam erről a füzetről. Nem akartam elkottyantani, magamba itt mosolyogtam, mert abban nehéz bekerülni. Schmidt Máriának van egy füzete. Mindent vezet benne, és valóban nem elviccelve megtermékenyítőek ezek az idézetek, teljesen egyik-másik teljesen kizökkenti az embert, aztán utána bekerülünk a kontextusba, és a végén megvilágosodik, hogy ez miért van. Aki ismeri Máriának, hogy alkot szöveget, akkor ismeri ezeknek a nagyon sok világból származó, megmért idézeteknek a szerepét, és így válaszolok a kérdésedre is, mert hogy ezek a Magritte borítós esszégyűjtemények, ezek én úgy számoltam, hogy ez már a 8. 2003 óta. Egy kivétel van, az Országból hazát, mert hogy azt egy rohammal írta főigazgatóasszony, de a többi az bizony esszék, tanulmányoknak a nagyon gondosan megválogatott ciklusokba szervezett összeállítása, és erre lettem figyelmes, hogy a legutóbbi, a korszakhatáron, az 2022-ben jelent meg, ez meg az azóta eltelt időszaknak a megrostált, megszervezett felvonulása. Összesen 26 szöveg van, ezek beszédek részben, illetve a Látószög blogon, valamint a Mandinerben megjelent írások, de még egyszer nagyon koncepciózusan, és ha az előző volt a korszakhatáron, ez meg a világ rendetlenség, akkor ugye az ember elképzeli, hogy akkor mi jön, hogy jön-e már valami új, és én is hoztam egy idézetet, ez mondjuk nem belga, bár belgaként szürrealistának lenni az olyan magától értetődő. Ez egy francia, Alfred de Musset, egy francia költő, 1820-as évek közepétől alkotott az 1800-es évek elejéig, és önéletrajzában a következőt írja. A mai kor határozatlan, lebegő valami, háborgó, roncsokkal teli tenger, ez az a kor, amely elválasztja a múltat a jövőtől, mely éppen ezért sem egyik, sem másik, és egyszerre mégis mindkettőre hasonlít, és amelyben egyetlen lépésnél sem tudhatjuk azt, most jön a lényeg, hogy vetésen vagy romokon járunk-e. Na hát ezt nem a 20-as évek, nem a mostani 20-as évekről írta, hanem egy 200 évvel ezelőtti 20-as évekről, a Bourbon restauráció és az orleáni hatalom váltás között. Nagyon hasonló szerintem ez a mai kor, és végre akkor most már válaszolok. Én úgy olvasom, mint a jelenben élő, és ez nekem mindig fura volt Máriánál, hogy mégis hihetetlenül távlatosan
a saját korunkat megérteni igyekvő, meg persze meg is értő válaszkísérlet, ami arra vonatkozik, hogy ebben a helyzetben, amikor múlt és jövő között valahogy oda megszorultunk, továbbra is korszakhatáron vagyunk, sőt, maga ez a korszak, amiben élünk, ez határkorszak. Az kérdés, hogy meddig tart, de vannak azért a kötetben elhelyezett olyan esszék, beszédek is, ami én szerintem most már azt is bizonyítja, hogy már nem csak romokon járunk, hanem újvetésen is. Gábor, te hogyan olvasod? Hát megpróbálok több megközelítésbe válaszolni, de röviden. Tehát, hogy hogyan olvasom, nem valamilyen szemüveggel, hanem figyelmesen. Szerintem ezeket a könyveket csak figyelmesen érdemes olvasni. És figyelemre méltó, említettétek többször, hogy van itt egy festő, akinek rendre felkerülnek az alkotásai ezekre a könyvekre. Nem hiszem, hogy véletlen. Amennyit értek ehhez a művészeti ághoz, meg ehhez a festőhöz, én azt tanultam meg Magritteról, hogy az ő művészetének az a lényege, hogy a megszokottat szokatlan módon mutatja be, meg hogy jobban érdekli az, ami el van rejtve, attól, mint ami látható. Na most ez a könyvre is érvényes, szerintem. Aztán azt is láttam a borítón, hogy nincsenek fejek. A könyv illusztrációjául választott kép ugye arról szól, ilyen szabad fordításban, hogy fejveszettség vagy zűrzavar a középkorban, de nincsenek rajta fejek. És nekem van egy kedvenc anekdótám, rövid, hogyha megengeditek. Ide passzol, mert a könyv lényegét érinti szerintem. Hogy Kínába hóhérversenyt rendeznek. És a másodikként fellépő hóhér nagyon nehéz helyzetbe találja magát, ugyanis az elsőnek iszonyatosan pontosra sikeredett a fülveszejtése. A nézőtéren izgatott fészkelődés támad, a penge lesújt, de látszólag az elítéltnek a helyén marad a feje. Erre a hóhér annyit mond, biccentsen csak. Na és hogy az én olvasatomban ez a könyv arról szól, hogy Mária azt mondja, biccentsen csak, az elítélt a nyugat, és arra kíváncsi Mária, hogy mi jár ebben a fejben, mielőtt biccentene. Szerintem ez a könyv a nyugat végéről szól, az őt ért kihívásokról, de olyan kendőzetlen egyenességgel és nyersességgel, és van egy idézet, már az idézetekről is beszéltetek, ugye egy meséből, Andersennek a meséjéből, hogy ugye a császár meztelen. Ott egy gyerek mondja ki, hogy a császár meztelen. És nekem az jutott eszembe, hogy csak a gyerekek, a részegek, meg a magyarok azok, akik kimondhatják az igazságot a világról, a világ állásáról, és utána, miután már Mária megírta, hogy a németek elmebajosak, az amerikaiakkal ez a baj, az angolokkal meg az, akkor mindenki azt mondja, hogy igen, egyetértek. Tényleg a császár meztelen. Szóval én így olvastam, figyelmesen, lényegre törő mondatokat találtam, és az, hogy egész egyszerűen olyan intellektuális vonzereje van ezeknek az állításoknak, hogyha az ember vitatkozna velük, akkor is azt gondolja, hogy el kell fogadni ezeket az állításokat vitapontként. És szerintem ilyen a jó könyv, hogy nem félre söpri az ember, hanem azt mondja, hogy állít valamit a szerző, és akkor én hogyan viszonyulok ehhez. Úgyhogy ez egy nehéz olvasmány, mert hogy igénybe veszi az olvasót. Úgyhogy én is megviselten ülök itt, fáradtan, de nem törve. Nem tudom, hogy jó szót használok-e, amikor azt mondom, hogy Mária örömét leli abban, hogy provokál bennünket. Ez biztos nem igaz. Örömét leli abban, hogy amikor elénk tesz egy vagy több dolgot egy ilyen esszében, és megmutatja, akkor fölhívja a figyelmünket arra, hogy biztos, hogy jól látjuk ezt. Észrevettétek azt a pici részletet? Észrevettétek azt, hogy ez a pici részlet hogy reflektál valamire, ami 1 hónapja, 1 éve, 10 éve, 100 éve történt? Van ilyen szándéka, Mária, hogy ilyen ezzel nem mondom még egyszer, nem biztos, hogy jól használom a provokáció szót, de hogy így nyissa föl a szemünket? Nem az a szándékom, hogy provokáljak, de az biztos, hogy a szándékom az, hogy kérdéseket fogalmazzak meg, másokat is kérdések feltevésére késztessek, kétkedésre késztessek, és arra, hogy ne fogadjuk el az egyszerű választ, és ne fogadjuk el azt, amit le akarnak nyomni a torkunkon. Tehát, hogy úgy látom, hogy ma a legnagyobb problémák egyike az, hogy megpróbálják elejét venni annak, hogy egyáltalán kérdezni merjünk. Mert ha bármilyen kérdést felteszünk,
ami a fősodor számára kellemetlen, vagy nem akarja, hogy mi ezzel foglalkozunk, akkor azonnal a megbélyegzés, akkor azonnal a ledorongolás jön, és ez az embereknek a nagy részét visszatartja attól, hogy megmerje kérdezni a nyilvánvalót. Most, ha a Covid-ra utalok ebben a dologban, hát a legképtelenebb hülyességet próbálták elfogadtatni velünk, hogy ez a vírus, ez nem egy laborból került ki, hanem valami állatpiacon addig ugrált egyik állatra, a másikra, míg ránk is ugrált, és mindenki, aki megpróbálta föltenni azt a kérdést, hogy hát biztos ez? Hát nem valószínűbb, hogy mégiscsak egy laborból jött ki. Azt hülyének, alumínium sisakosnak, összeesküvés hívőnek bélyegezték. És a következő körben, amikor jött egy újabb állítás, és azt mondták, hogy hát akkor nem szabad a gyerekeknek iskolába járni, mert ugyan a gyerekek nem kapják el, de mégis, akkor már senki nem mer tiltakozni. És így fokról fokra egyszerűen elveszik a szabadságunkat, mert egy olyan világban, ahol nem merünk kérdéseket feltenni, ott nincs szabadság. Marci már Fúj, nagyon nem mosolygott ki, bocsánat, közben. mert hogy ezek a részletek fontosak, minden ilyen Magritte borítós könyvnek az egyik fő alakja ki van válogatva a gerincre, és itt is most ez a fejetlen ember azért jól bemutatja, hogy miről van szó, és én nem nevezném provokációnak, inkább van egy, hát ez egy csúnya vicc, remélem senkivel nem esett meg ilyesmi, hogy megy haza az asszony, benyit, és hát a férje nem a munkahelyén van, hanem a közös ágyúban fekszik a szomszéd asszonnyal, és hát felháborodik a feleség, és azt mondja, hogy hát te Józsi, mit csinálsz? Odafordul a férj, hát drágám, semmit, hát különben is a szemednek hiszel, vagy nekem. Tehát, hogy jó, hogyha a szemünknek hiszünk, és nekem ezekből az esszékből ez válik világossá, hogy ez nem persze provokációnak tűnhet, hogy nem, a nyugati elit szemszögéből számos ilyen újságcikket, meg földcímet is tudunk mondani, ami ezeket a kérdésfeltevéseket már botránynak nevezi, és erről meg a Gábor egyik korai könyve jut eszembe, amit Vöglingről írtál, a kérdéstilalom. Tehát ez a Frageverbot, hogy rákérdezni sem szabad, mert kialakult egy olyan elit meggyőződés, ami azt mondja nekünk, hogy a Covid eredete, a Európa gyarmati sorba süllyedése, az elit politizálás, hogy az orosz-ukrán háború kapcsán, drágám, a szemednek hiszel, vagy nekem? És mi vagyunk a hülyék, hogyha a szemünknek hiszünk, és elmondjuk, hogy mi az, amit látunk. Szerintem ezekről a kérdésfeltevésekről szól, és az meg kor jellemző, hogy ez ma provokáció számba megy, holott hát valójában egy demokratikus vitakezdeményezésről szól, ami persze megint problémás, mert ugye ebbe a helyzetbe kivel van itt vitatkozni? Kivel lehet vitatkozni értelmesen, racionálisan abban a helyzetben, ahol kérdéstilalom alá vannak vetve olyan súlyos csomópontok, amik most érdekes, hogy itt az elmúlt években összesűrűsödtek. A korábbi évekből, évtizedekből egy-két ilyen életbevágó világkérdést fel tudunk sorolni, de itt 2020 óta nem múlt el év, a mostani évig, hogy ne vetődött volna fel nagyon súlyos világkérdés. A Covid, az energia kérdés, a világrendszerváltás kérdése, orosz-ukrán háború, meg hogy ezt a háborút miért nem lehet végre befejezni. Még egy dolgot ehhez hozzátennék. A németek egyik legnagyobb vágya most az orosz-ukrán háború időszakában, ha valakire azt mondják, hogy Putyin versteher. Ez azt jelenti, hogy valaki, aki érti Putyint, vagy megérti. Tehát maga az a dolog, hogy az a szó, hogy megérteni, amit szeretnénk megérteni a világot, szeretnénk a helyzetet megérteni, amiben vagyunk, az okokat, de már az a cél,
hogy én meg akarok valamit érteni, az már olyan pejoratív és negatív, ami egy bélyegként lesz rám ragasztva. Tehát a nyelvnek a perverziója az, ami a szemünk előtt zajlik, és ami valójában annyira árulkodó arról a szándékról, amit velünk szembe el akarnak fogadtatni, amit szerintem az értelemmel összefüggő kifejezésnek a tilalomlistára helyezése mutat be a legjobban. Schmidt Mária történész, hivatása, végzettsége szerint ő egy történész, és mégis úgy nyúl hozzá, és úgy beszél aktuális kérdésekről, legyen ez akár a Covid, akár a háború, akár az Európai Unió helyzete, vagy bármi, ami ebben a kötetben előkerül, hogy aktuális ügyekről is történészi szemmel beszél, vagy történészi szemmel ír. Egy nagyon analizáló, nagyon azt körbejáró és értelmezni próbáló szemmel, holott ezek olyan ügyek, amikről hát nyilván lényegesen kevesebbet tudunk még aktuálisan, mint amit tudunk a múltról. Hogy látod, Gábor, ezt Hát szerintem, hogy is, tehát történészi szemmel is. De ez egy, tehát nekem mindig egy ilyen intellektuális élményt jelent ez a Mária könyveit olvasni, mert szerintem ez egy nagyon mély könyv. Megpróbálom elmondani, hogy miért, de egy problémán keresztül próbálom elmondani. Ez a cím, hogy világrendetlenség. És arra gondoltam, hogy hát mi az, hogy rendetlenség? Hát például egy gyerekszobában mit jelent a rendetlenség? A dömpernek nyilván az ágyba van a helye, a gumikígyónak apa táskájába, tehát az ott van a helye. Tehát amikor a felnőtt bemegy és rendet tesz, akkor létrehoz egy rendetlenséget. És ez benne van egyébként ezekben a civilizációs összeütközésekben, hogy általában akik azt gondolják magukról, és haladok a mélység felé, hogy ők valami univerzálisat képviselnek, lásd nyugat, azt gondolják ők a felnőttek, és a gyerekek ne szóljanak ebbe bele, és a gyerek sorba tartanak minket. És nekem ez az egész könyv arról szól, ez egy rendteremtési kísérlet, hogy a különböző szféráknak meglegyen a maga helyi értéke és rendje, hogy hogyan lehetne ránézni egy rendezett világra. És most csúnyán fogok beszélni absztrakt módon, hogy nekem ez az univerzalizmus, partikularizmus konfliktusról szól ez a könyv végső soron. 2 mondatot mondok csak, ami megragadott bennem. Szerintem ez a lényege ennek a könyvnek nekem. Az egyik az az, hogy valahogy úgy szól, hogy mi is civilizációk, vagy mi is civilizáció vagyunk, de csak egyike a civilizációknak. És hogy ez az egész nyugat probléma, amire ezzel a fővesztéssel is próbáltam utalni, arról szól, hogy van egy civilizáció, amely univerzálisnak tételezi magát. Ebből származik egy csomó probléma, egy csomó rendetlenség a világban, hogy rá akarja kényszeríteni az értékrendjét, a felfogását, a technikáit, a megoldási módozatait mindenre. Arra is, amire nem lehet, akik egészen másképp gondolkodnak erről. Mondjuk egy ázsiai ember nem úgy gondolkodik a világról, ahogy egy nyugati ember, és ez a dolgok rendje. És hogy hol van a helye az univerzalizmusnak? Ez a könyv a kereszténységről szól, mármint az első fejezete, azzal veszi kezdetét. És utána belemegy a politikai manőverekbe. És hogy az én értelmezésemben az univerzalizmus helye például a kereszténységben van, tehát a hitben, ami a szeretetet tanítja nekünk, és a politika pedig a partikularizmusokról szól. A legszebb mondat ebben a könyvben, fel is írtam magamnak, mert azt gondolom, hogy ez a lényege ennek az egésznek. Hát van, itt van a bal lábamnál, hogy úgy fogalmaz Mária, hogy a nacionalizmus jog a partikularizmushoz. És ebben szerintem az egész politikai problémánk benne van. Mi az, hogy jog? Eleve adva van? Vagy csak annak van joga, aki kiharcolja magának, aki elég erős hozzá, hogy mi partikulárisan berendezzük a világunkat. Jó, nem a dömper nem az ágyba kerül, de mondjuk ragaszkodunk a disznóvágáshoz, meg a szokásainkhoz, és akkor ez lehet? Vagy meg kell érte küzdeni? És ez az egész történet, ez egy intellektuális küzdelem, egy intellektuális szuverenitás harc arra vonatkozóan, hogy itt Európa középső vagy keleti felén, attól függ, honnét nézzük, itt is vannak gondolatok.
Itt is gondolkodnak az emberek. Nem benszülöttek, nem gyerekek, nem alábbvaló emberek, hanem gondolkodó emberek, akik képesek saját válaszokat adni az őket érintő kérdésekre. Úgyhogy nekem ez a könyv, mert végül is mindig ezt kérdezett, hogy mi ez a könyv, ez egy fegyver. Nem csak azért, mert kemény a borítója és nagyot lehet vele ütni, hanem egy intellektuális küzdelemben használható érveket, de az érveknél többet, méltóságot adó könyv. És nyilvánvalóan nem fogják lefordítani németre, angolra, franciára, meg azokra a népeknek a nyelvére, akiket Mária gyűlöl. És nekik nincs bocsánat. De nem is baj. Nem is baj, majd lefordítják akkor kínaira. Aha. Én nem gyűlölöm őket, csak nem szeretem őket. Mária, időről időre érez egy olyan pillanatot, hogy leltárt kell vonni, és akkor születnek meg ezek a könyvek? Akkor van egy olyan érzés a fejében, hogy elérkezünk egy olyan pillanatra, amikor az írásai, amik megszülettek, a gondolatai, amik ezekben az írásokban manifestálódnak, ezeket akkor így egybe le kell tenni az asztalra? Nem, inkább ilyen leltárkészítési szándék van bennem, hogy most mibe is vagyunk, mivel nézünk szembe, és hogy ez mit jelent a számunkra. Mondjuk a kereszténységgel kapcsolatban az volt a fő motívum, ami miatt elkezdtem ezt az esszét írni, hogy végül is a kereszténységről olyan könnyedén mondunk le a nyugati világba. De hát, hogy mik vagyunk nélküle? Mik azok, amiket a kereszténység adott nekünk, meg ad nekünk, és mire fogunk tudni támaszkodni, hogyha ez nincsen? És hogy nagyon felelőtlen dolog az, és az András is utalt erre, ha lebontunk egy olyan kerítést, amiről nem is tudjuk, hogy milyen célt szolgál. Nem tudjuk, mert azok, akik ma azt gondolják, hogy megvannak a keresztény hit nélkül, azok nem is tudják, hogy ez mit adott nekünk, mit ad nekünk, miről fogunk lemondani akkor. És főleg nem tudják, hogy mit tudunk a helyébe állítani. Mert nagyon úgy néz ki, hogy semmit. És ugye a kornak az egyik legfontosabb problémája, hogy a hitetlenség az végül is a nihilizmusba torkollik bele. És nihilista emberek nem gondoskodnak a jövőjükről. És ez az, ami a nyugat-európai országok egyre inkább jellemző tényezőjévé válik. Marci, te szerkesztőként is alkotsz. Itt említsük meg ezen a ponton Baconi Dorottyát, a kötet szerkesztőjét. Igen, és aki kiváló munkát végzett, aki nagyszerű munkát nem végzett, először. igen. Hogy mitől válik esszék gyűjteménye többé, mint esszék gyűjteményévé? Hogyan, érthetően, remélem érthetően kérdezem. És mondjam, tehát én a cikk gyűjteményeket nem különösebben szeretem, mert azt gondolom, hogy attól még valami nem feltétlenül egységes kötet, hogy olyan írások vannak benne kronológiai sorrendben, amit az ember X-től Y időpontig írt. Ezekkel kapcsolatban viszont valóban leltározásról van szó, és mindig szervezi valami. Tehát ha megnézzük, és végig lehet menni, a nyugaton a helyzet változóban, a nyelv és szabadság, korszakhatáron, világrendetlenség, meg persze még a korábbi köteteket is megnézhetjük, de én még visszanyúlok a Diktatúrák ördögszekerénhez, egy kedvenc könyvem, mert mindig egy adott probléma magja körül vannak, koncentrikus körökbe elhelyezve a szövegek. Ezt persze a Dórinak a munkája ismét nagyon összerendező volt, hiszen olyan ciklusok köré rakta a szövegeket, úgy párosították össze őket, hogy ez valóban elejétől végéig is elolvasható, akkor is kerekegész történet, ciklusonként is olvasható, vagy akár pontról pontra bele lehet itt-ott olvasni, és akkor is kerekegészé kiadja magát. Tudniillik azért, mert most ez
a 2020-as évek első felének eseményeit 2022-től 24-ig vizsgálja egybe. Igen ám, csak hogy megint, mert akkor persze naplót is lehetne, vagy olvasónaplót is lehetne vezetni, részben egyébként benyomás napló is, hiszen a Kazah út, vagy éppen a Kínába tett látogatás szerintem nagyon szép és szubjektív részei is benne vannak ebbe. De ami számomra, mert kérdezted akkor picit a magánvéleményt, és számomra az nagyon érdekes, hogy és nagyon csatlakozom a Gáborhoz, mert az elején megnyilvánul egy hitvalló keresztény. Azért emellett nem menjünk el. Én is kiírtam, vagy alá, ez a zöld filccel húzogatok alá, csomó minden alá van benne húzva, és narancsszínű kis posztitekkel is elláttam. Szóval mégis a kereszténység győzelmére fogadok. Szóval ez szenzációs, hogy mégis. Mindennek ellenére, sőt éppen azért, mégis a kereszténység győzelmére fogad a szerző, aki azt mondja, most el is hangzott, hogy egy csomó mindent szeretne az európai, vagy hát tágabban sajnos a nyugati kultúrkör nagy lomtalanításából visszacsempészni. Például az, hogy nem adjuk a kereszténységet. Vagy például azt, hogy a Habsburg birodalomban egyébként a térség népeivel együtt, tehát szlovákoktól, szlovénekig, osztrákoktól, románokig, érdekes mód az egész kellős közepén a magyarsággal, szóval ezt a 400 éves Habsburg tapasztalatot, ezt se dobjuk ki. Aztán nem dobjuk ki például a nagy nyugati lomtalanításba, nem dobjuk bele mondjuk Attila örökségét. Úttörő gondolat. Valakibe felmerül az, ráadásul egy kétrészes, nagyon alapos, történetileg, sőt kultúrtörténetileg is megalapozott. Szóval, hogy nem Attilát se dobjuk ki. És kiderül, miután végig olvassuk a kötetet, hogy ezekben az években, 2020-as évek első felében van egy gondolkodó, egy keresztény gondolkodó, európai gondolkodó, magyar gondolkodó, ki végigvette annak, ez hangzott el, annak a leltárát, hogy mi az, amit nem adunk oda. Másút, hogy könnyebbek, lazábbak, átlátszóbbak, transzparensebbek legyenek, nyugaton mindent kidobogatnak. És akkor jön valaki, és azt mondja, hogy ezt se adom, azt se adom, sőt, még Attiláig visszamegyek, a keleti gyökerekig visszamegyek, Szent Istvánig visszamegyek, és ami a legszebb az egész, és azt hiszem, hogy ez a korona a vége, hogy mindez szintézisben van. Itt a kelet, a nyugat, a kelet és a nyugat, az észak és a dél, az nem áll egymással ellentétben, van egy magyar szintézis, és ezért nagyon út, és aztán persze tele van ilyen apró kis szemcsékkel, hogy például valaki, aki Géza fejedelmet beállítja a központba. Nem szoktunk, pedig hát olvasom, hogy kellene, Géza fejedelmet egy központi identitás szervező alaknak tekinteni, aki a maga nyilván akkor is válságok, nehézségek sújtotta idején a gyepüktől körbevéve az országot, a magyarságot, meg a magyarság által egyben tartott akkori, koraközépkori nomád birodalmat szépen lassan a kereszténységre rávezette. Hatalmas gondolat manapság, tehát azért tényleg, hogy milyen gazdagok vagyunk, hogy van ilyen szerző, mint Mária, és van ilyen könyv. Hol vannak ma a gondolatok? Haló? Tehát hol vannak azok a fórumok, ahol tagolt, egyébként végtelenül merész szövegeket tudunk olvasni, ami ihletet ad, amin el lehet vitatkozni. Ki az a szerző, aki amikor az Epstein ügy kirobban, érdemes róla beszélni, megír egy olyan esszét, hogy itt is 3 magyar származású ember volt az, aki az Epsteint elindította erre az útra. Miért nem hallunk erről a médiában? Miért nincs erről szó? Tehát valójában az égre kéne fölfesteni, mert akkora jelentőségű sztorik, ügyek és stratégiai kérdések vannak ebbe a közel 400 oldalba. Szórakoztassuk egy kicsit a nézőinket, Táncolják hallgatóinkat is. Ha gondolod, Gábor, van itt hely, tehát éppen az adott lenne, de én másra gondolok.
Ugye nyilván ezt a beszélgetést, akik majd megnézik a különböző internetes platformokon, ahogy említettem, azoknak a döntő része az olyan értékvilágot, olyan világlátást oszt, mint amilyenek mi itt ezen a pódiumon vagyunk, de biztos meg fogják nézni olyanok is, akik nem feltétlenül. Mit fognak ők mondani erről a könyvről, Gábor? Hát most itt nem szabad csúnyán beszélni, tehát nyilván... Mérsékelten, igen. Szerintem, tehát hogy anélkül, hogy mondjuk elkezdenék elolvasni, tehát úgy könnyű beszélni egy könyvről. Bár korábban én azt gondoltam, ez volt az arszpolitikám, akkor elárulom, ha már szórakoztatni kell a nézőket, hogy úgy könnyű egy könyvet bemutatni, ha az ember nem olvassa el, mert nem korlátozza, hogy mi van benne, és akkor szabad asszociációként lehet erről beszélni, de hogy hát aki... Hagy beszéljek politikai nyelven, mert provokáltál te is. Tehát mit gondol az az ember, aki nem velünk van erről a könyvről? Hát én megmondom, hogy mit gondoljon. Mert hogy ez a könyv arról szól, azért tud ilyen kijelentéseket tenni ez a könyv, amit a Marci is feszegetett, mert el tudja azt mondani, hogy ez a mi házunk, ezek a mi törvényeink, ezek a mi szokásaink, és kész. És ez politikailag ugyanazt jelenti, mint hogy a politikai test azáltal válik értelmezhetővé, hogy van határ. Mert a határ jelöli ki azt, hogy mi kik vagyunk. Mi választ el minket másoktól. A határt meg kell védeni. Ha nem védem meg, akkor nem lesz házunk, nem lesznek törvényeink, nem lesznek szokásaink. Ez nagyon erőszakosnak tűnik, de hogyha mondjuk csak most kapcsolódnának be azok, akik nem velünk vannak, akkor nekik azt mondanám, hogy ez a nagy Andersen sejtésnek azt a bizonyítását végzi el ez a könyv, hogy az a kisgyerek, aki azt mondja a császárról, hogy de hát nézzétek, a császár meztelen, az magyar kisgyerek volt. Elég így? Vagy még folytassam a... Én nagyon szeretném, hogyha elolvasnák olyanok is, akik ebben vitafelületet látnának. Mert az egyik legnagyobb problémának azt tartom, hogy a vita is megszűnt. Hát nincsenek viták, nincsenek eszmecserék. És az pedig nagyon hasznos, mert az embert újra gondolásra készteti. Arra készteti, hogy amit a vitapartnere kiszúr valami ellentmondásnak, vagy nem eléggé értelmes dolognak, azt megpróbálja újra gondolni, jobban megfogalmazni, világosabbá tenni, vagy megmakacsolja magát, és azt mondja, hogy igen, ez így van, és ebből egy tapottat se engedek. De ha nincs vita, akkor a közösségek egymás mellett, és nem egymással együtt élnek, és most egyre inkább ebbe az irányba haladunk. Oké, de ha valaminek nincs hiány, Mária, az a bátorság. Ezt azért leszögezhetjük. Ez a könyv, ez akar bátorságot adni ezekhez a vitákhoz? Akarja azt is mondani, hogy oké, én ezt gondolom, én így látom a világot, persze alátámasztom egy csomó dologgal, de hát légy bátor ahhoz, hogy ezzel vitatkozz, vagy mutasd meg, hogy van-e ahhoz tudásod, hogy ezzel vitatkozz. Hát bátorság nélkül semmi sincs, ezt tudnám mondani, tehát ez egyértelmű. Az egyik legfontosabb dolog a világon a bátorság. Anélkül minden meddő, mert súnyogásból nem lehet várat építeni, meg se lehet védeni a várat. De hogy miért nincsen vita, hogy ennek mi az oka, nem vagyok benne biztos, hogy azért nincs vita, mert nincs senki, aki tudna érvelni, nincs senki, akinek van megfelelő tudásanyaga, meg minden. Inkább azt gondolom, hogy a másiknak a semmibevételéről szól az, hogy nincs vita. Hát egyszerűen van Magyarországon, és akkor most ez egy eléggé konkrét dolog lesz, van Magyarországon egy elit, ami már egyre kevésbé elit, de egy időben elég jelentős elitpozíciókat foglalt el, és ők azt gondolták, hogy ők határozzák meg, hogy ki tartozik az elitbe, ki az, aki vitaképes. Ezt régen, a régebbi korokban párbajképesnek hívták. Most vitaképesnek hívják. És ő szerintük a másik politikai oldalnak a képviselői nem vitaképesek, mert ha leülnének vele vitatkozni, akkor azzal elismernék valamilyen szinten, hogy van valamilyen teljesítménye. Ők pedig erre nem hajlandóak.
És ez szerintem egy nagyon rossz magatartás, és nem is veszik észre, hogy azok az elit pozíciók, amik őket igazolták, vagy ők azt gondolták, hogy ezek a pozíciók őket igazolják, ezek már nem az övék. Nincs már nekik. Igen, csak közben van egy másik probléma, tehát vannak Magyarországon online nyilvánosságban a 20-25 évvel ezelőtti gonzó újságírásnak ilyen körúti maradékai, akikre Mária hasonló világra szoktam mondani, ez a fika kultúra képviselői, tehát semmi nem jó, viszont minden szar, de az is nagyon. Ez az alap gondolat. Ugye ez most túl azon, hogy semmilyen művelődési, művészeti, intellektuális nagyság megértésére, megfelelő polcra helyezésére nem képes, ez még hagyján. A probléma az, és nem akarok 444 címlap szövegeket megfogalmazni, de mondjuk az ilyen típusú intellektuális teljesítményről ennek a típusú újságírónak, mégis azért médiáról is beszélnünk kell, az jut eszébe, hogy ad hominem érveljen a könyv ellen, megnézze, hogy ki írta, és jól ledorongolja, illetve, hogy milyen pénzből nyomtatták ki. Más egyébként nem érdekli. Tehát, hogy sőt, és ez egy másik problémához elvezet, érzik, hogy az ő világnézetük, az ő világértelmezésük gyenge lábakon áll, ezért nem is állnak ki vitára, mert akkor be kellene dobni, hogy ők mivel jönnek, ezért inkább a lefikázás megy. Amit viszont nem őtőlük, ez mondom a sajtó baloldalinak nevezett, valójában globális kozmopolita részére illeszkedik, és még csak arról sincs szó, hogy minden ellenzéki újságíró. Ez egy bizonyos kör, de azért hangadó, sőt a magyar online médiában sajnos jellegadó kör. De azért van egy újabb, ez már akkor a negyedik probléma, hogy a sajátjainknak a megemelése, megdicsérése, annyi, hogy figyelj, megint jó könyvet írtál, nem alapértelmezett, nem mindenhol írnak, nem minden országban írnak nagyon jó könyveket, főleg nem jobb oldalról. Mesélek egy történetet, egy osztrák kutató volt nálam a napokban, és érdeklődött a Terrorháza, a Múzeum 21. század intézet, és hát az sem titok, hogy Mária munkássága iránt kapott könyvet, jó szót, elbeszélgettünk, és mondta, hogy önálluk Ausztriában a jobboldali tehát a nemzeti patrióta, szuverenista értelmiségi csoportosulás politikailag most jobb helyzetben van, a Szabadságpárt választási győzelme, amiből persze aztán úgyse lesz semmi miatt, de emiatt jobb helyzetben van, de önálluk a jobboldali értelmiség és a jobboldali, mint a kulturális hegemónia rosszabb helyzetben van, mint Németországban. Na mondom, te jó ég, az kemény. És mondtam, hogy akkor soroljál fel nálatok, milyen újságok vannak, 2-ig jutottunk. Milyen televíziók, hogy 1-et tudott említeni, milyen podcastok, 1 se, milyen olyan szerzők vannak, mint mondjuk nálunk Schmidt Mária. Hát ilyen nincs. De nem úgy professzor szinten, de adjunktus szinten se. Tehát azért annak, és csak az utolsó mondat, hogy ezt megbecsülni, hogy nekünk van Schmidt Máriánk, hogy van Terrorháza, Múzeum 21. század intézet, meg készülnek ilyen könyvek, és vannak ilyen szellemi teljesítmények. Félnék attól, nehogy az legyen, hogy nem becsültük meg őket rendesen, amikor pedig meg kellett volna. Meg kell őket becsülni, meg kell ünnepelni, narratívát kell szőni köréjük, meg kell dicsérni, meg kell egymás vállát veregetni, és közös falangzba kell fellépni a szellem meg a kultúra útján is. Na jó, de akkor ebbe álljunk bele. Tehát, hogyha azt mondod, hogy a fika kultúra a médiában ilyen teret nyer, akkor ezt tovább forgathatjuk oda is, hogy ez a kultúra a magyar aktuálpolitikában komoly teret nyert. Hát látjuk, hogy nem kis számú szavazatot gyűjt maga köré. Akkor, bocsánat a provokatív kérdésért már megint, mi értelme ilyen könyveket írni?
Ezt a szerzőt kell megkérdezni, itt ül, mellettem. Én megfogom. De én nem akarok a ügyvédje lenni ebben a kérdésben. Ha egyel visszább lehet lépni, mert hogy ugye azt mondod, hogy mi értelme van. Például értelme lehetne, a szerző meg is fogalmazta, hogy milyen jó lenne, ha lennének viták. Elsősorban gondolatokkal kapcsolatos viták. A vitának vannak feltételei. Például, hogy ezért nincs vita. Hogy aki belép a vitába, az tisztázza a beszéd pozícióját. Hogy ki vagyok én, milyen pozícióból beszélek. Akik kérdezted, hogy akik nem velünk vannak, mit szólnak hozzá, de ők ezt nem szeretnék. Nem akarják tisztázni a beszédpozíciót, ugye ők a zsűri. Tehát itt azok ülnek, akik nem tudnak olvasni, írni, meg enni sem étkészlettel. Tehát ez a dolgoknak a rendje. Aztán egy vita kockázatos. Például győzhet a másik, vagy esetleg meggyőzhet. Ez végképp kockázatos, mert akkor meginog az a stabil buborékom, amiben élem az életemet. Ezt nem engedhetem meg magamnak. Tehát, hogy az a helyzet, hogy arra kényszerülünk, hogy vagy mi hívjuk ki a jégre Máriát, és azt mondom, hogy nem értek egyet valamivel, egyébként van olyan gondolat benne, vagy pedig nem csak vita lehetséges, bocsánat, tehát nem csak a vitának van értéke szerintem, hanem annak is, ha tovább gondoljuk. Tehát, hogy nem hull a semmibe a történet, hanem mondjuk foglalkoztat valami belőle, és azt mondom, hogy nekem meg ez a gondolatom ezzel kapcsolatban, és te mit szólsz hozzá? Mert nem a vita az egyetlen megszólalási formája annak, hogy a gondolatokat egymáshoz tudjuk mérni, és jussunk valamire. Nekem például most csak mondok egyet, ami eszembe jutott a könyvolvasása kapcsán, hogy kétellyel kell lenni minden olyan politikai törekvés iránt, amely univerzális igénnyel jön ide, és univerzális igényre tart számot. Vagy például még egy, hogy lehet, hogy ahogy mi csináljuk Európában a politikát, annak köze van ahhoz, hogy keresztény gyökerei vannak ennek a civilizációnak. Mert hogy ha a kereszténység egy olyan univerzális hit vagy gondolat, ami az én értelmezésem, ez is egy vitakérdés, vagy egy továbbgondolásra alkalmas kérdés, ami moderálja a politika nyersességét. Tehát például korlátozza a felhasználható eszközöket, mert gondol valamit a helyeshez, a helyesről. Hogy mit helyes megtenni, mit nem helyes megtenni. Milyen eszközöket alkalmazok, miket nem. Kik a politika alanyai, velük hogy kell bánni. Milyen értéket tulajdonítok a politika alanyainak, és így tovább. És például a muszlim esetében nem ez a helyzet. Ott a hit az nem visszafog, hanem bátorít. Bátorítja a politika nyersességét, és így tovább. Tehát, hogy azt akarom mondani, hogy nem csak a vita az egyetlen lehetséges, hogy provokáljuk ki, hogy na, akkor álljatok le vitatkozni. Nem akarnak? Nem akarnak. Gondoljuk tovább. Szülessenek olyan gondolatok, amelyek azt mondják, hogy hát jó, a németek elmebajosak, na, de mit csináljunk velük? Itt vannak, és itt maradnak. Értem. Azt a kérdést nem teszem fel, Mária, hogy mi értelme, mert ez szemtelen lenne ez a kérdés. Kicsit átfogalmazom. Nem szemtelen egyáltalán. Kicsit átfogalmazom. Mária idealista? A tekintetben legalábbis, hogy érdemes azért ilyen könyveket írni, meg ilyen tanulmányokat időről időre közreadni, mert hogy idealistán hisz abban, hogy ez mégiscsak kikényszerít egyfajta vitát, gondolkodást, álláspontok megfogalmazását? Lehet ezt ennek hívni? Hát idealista, nem tudom, hogy vagyok-e, talán inkább realista. Mint a munkatársa megszólalhatok, szerintem brutál realista. Tehát ez a brutál realizmusnak a kézzelfogható tárgyi bizonyítéka. De most a mögötte lévő gondolatra kérdezek inkább. Az nem a realitási érzékből fakad, hogy elmondani, hogy ez a dolog mi? Mi van-e mögött? Hogy néz ki? Kinek mi az érdeke? Az csak a formája, hogy könyv. Ez a kultúránkhoz hozzátartozik, hogy a gondolatokat meg tudjuk könyvben jeleníteni. De, ugye, Magritte, ez nem egy pipa, ez nem egy könyv. Igen. Csak van rajzolva. Tehát azt gondolom, hogy realista vagyok, és mint realista azt gondolom, hogy a könyveknek igenis van hatásuk. És
vannak olyan könyvek, nem erről beszélek, de voltak olyan könyvek, amelyek hozzájárultak a világ megváltoztatásához. Hát például a Gulág szigetcsoport, amit a Szolzsenyicin megírt, megrengetett egy egész világeszmerendszert, és végül is az erkölcsi tőkéjét a kommunista rendszernek szétrombolta. Tehát igenis van a könyveknek hatása, hat azokra az emberekre, akik elolvassák, esetleg segíti őket abban, hogy jobban értsék azt, ami körülveszi őket, és esetleg segítenek abban is, hogy a maguk számára a saját értékeiket megerősítsék, vagy meggyengítsék egyiket, másikat. És hogy másképp tudjanak a szembejövő érvrendszerrel megállni. Tehát esetleg segíti őket, mint egy pajzs, oda tartják, és van benne annyi dolog, amiről azt mondja, hogy hát nem kell ezért szégyenkeznem, mert ez egy vállalható dolog. Hát nem kell, azért, mert én azt gondolom, hogy az Attila, ahhoz igenis van közünk, és a hun hagyomány nem véletlenül maradt fenn azokban a századokban is, amikor a nyugat, ami felé törekedtünk, meg ahova tartozni akartunk, csak kígyót békát mondott róla, mi mégis ragaszkodtunk hozzá, hogy talán ennek van valami oka. Talán ez ad nekünk valamit, talán meggyőz minket arról, hogy továbbra is ragaszkodjunk hozzá, mert ez ad nekünk valami pluszt, amit az elődeink tudtak 100 évvel, 500 évvel, 1000 évvel ezelőtt. Tehát csak azt akarom mondani, hogy a könyveknek van egy saját életük, ez már a saját életét fogja élni, és ki arra tudja használni, amire éppen a legnagyobb szüksége van. De az én életemben nagyon sokat jelentettek a könyvek, és én nagyon sokat kaptam tőlük. És mondjuk, hogyha mondhatok még valamit, hát az 1984 az Orwell-től, az egy olyan reveláció volt az én számomra fiatalon, amihez újra és újra visszanyúlok, és mindig mást mond nekem. És mindig másról szól. Hát amikor először olvastam, 100%-ig biztos voltam benne, hogy ez a Szovjetunió. Ma már egyáltalán nem vagyok biztos benne. És bizony az ember természetesen remek művek, azok ritkán születnek, de hát nagy dolog, ha megszületnek, és segítik az embert. Mária, Gábor, Marci, köszönöm szépen, hogy beszélgetettünk. Hölgyeim és uraim, Schmidt Mária Világrendetlenség című kötetének bemutató beszélgetését hallották. Kérem, hogy köszöntsék a résztvevőket, G. Fodor Gábor, Békés Márton és a szerző Schmidt Mária.